Miért köz az EU 100 milliókat radikális genderaktivisták támogatására? Több mint 221 millió eurónyi uniós forrást irányítottak már át radikális genderaktivizmusra. A te pénzed olyan NGO-kat finanszíroz, amelyek a genderidentitás ideológiáját terjesztik, átírják a törvényeket és aláássák a szülői jogokat. Mindezt úgy, hogy a nyilvánosság ne szerezzen róla tudomást. Több mint 40 millió eurót közvetlenül a legszélsőségesebb genderidentitás csoportok kaptak, amelyek zárt ajtók mögött, bizottsági tagokkal egyeztetve formálják az uniós politikát. Segítenek a törvényeket megfogalmazni, miközben felszólítják a politikusokat, hogy tartsák titokban tevékenységüket. Mindez oda vezetett, hogy az EU elfogadott egy olyan iránymutatást, amely kifejezetten korhatár nélkül önazonosítást szorgalmaz. Ugyanezek az NGO-k arra is törekednek, hogy a gyermekek nemi átalakítását titokban lehessen végezni, és bíróságok kötelezzék a szülőket ennek elfogadására. Ez a politikai folyamatok elfajulása. A társadalmat átformáló döntések a nyilvánosság kizárásával zárt ajtók mögött születnek. Olyan aktivistákkal, akik azt sem akarják, hogy te mindenről tudj. Ideje követelni, hogy a felelősségre nem vonható NGO-k ne diktálhassák Európa jövőjét, és hogy az EU ne finanszírozza tovább őket. Vagy inkább gazdagon kitömött radikálisokra bíznád a jövőnket.